Megkérdezték tőlem, hogyan lehet hallani Jézus üzenetét, hangját, hogy lehet erre felkészülni, és hogy történt ez az üzenet. Jézus beszéde döbbenetes meglepetés volt nekem, válaszoltam 2023. szeptember 30-án. Igen, ritkán hallom csendes hangját, de ha kérdezek valamit, általában azonnal a fejembe jön egy oly szöveges válasz, ami eszembe se jutott volna soha. Van, hogy olyan váratlant mond, hogy a meglepetéstől leülök, vagyis sugallatokat kapok. A sugallatokról majd még beszélek, mert az biztos, hogy te is kapsz, csak nem veszed észre. Persze, ezt se kapom mindig, de ha szeretnénk, hogy Jézusra jó odafigyelni, és bizonyos átadottság is kell. Más gondolatok kizárása, befogadó készség, ami sokszor nincs zajos napjaimban, vagy amikor elszórakozom másfele, mivel én se vagyok egy szent, nem is tudom Jézus, hogy talált meg. Aznap csak éjfél után tudtam lefeküdni és elaludni. Reggel korán hirtelen Jézus ébresztett, azonnal felugrottam. Szeretetteljes jelenlétének öröme teljesen átjárt. Kérdezheted, hogy mi is ez tulajdonképpen? Hát, ha neked is volt, csak nem tudod, mi az? Hát ez egy fejtől lefele induló, áramszerű boldog érintés, végigmegy testünkön a Szentlélek ereje és érintése. Jézus jelenlétének öröme hatalmasan átjárta a lelkemet, de ez a kenet csak egy pillanatig tartott, mostanában nem is volt, mert ha fáradt vagyok, és gondolataim másfele járnak, akkor ez a kenet nem szokott jönni. De most nem is gondoltam rá, hiszen éppen mély alvásból keltett fel, és érintése csak mint egy üdvözlés volt, hogy itt vagyok. Emberi alakját nem láttam, mert nem vett fel emberi alakot, de mindent éreztem és hallottam. Azonnal komolyan nagy hatalommal szólt, hangja határozott, ünnepélyes hatalommal teli volt, mint mikor a világokat teremthette tán. Mégis tele volt szeretettel, szívdobogtató édessége, zengő, ellentmondás nem tűrődte, csupa jóság. Egy mindenható hatalommal teli rendelkezés kihirdetése volt a mennyei udvarnak. Éreztem, hogy ott vannak, és nekem is, hogy mit akar tenni, és én pedig ezt hirdessem ki. Mindenkinek mondd meg, azt kérem, hogy mindnyájan jelöljetek ki egy időszakot a nap folyamán, és akkor jöjjetek hozzám. Maradjatok előttem, mert mindnyájatokkal találkozni akarok, és mindenkihez szólni akarok. Jézus egy szeretetteljes, ünnepélyes, mégis félelmetes, határozott kijelentése olyan volt, mintha egy törvényt hirdetett volna ki égnek és a földnek. Hát én azon is megdöbbentem, hogy ez az erélyes, határozott hang nem kívülről jött, hanem a bensőmből. Néhányan mi arra gondolunk, Jézus most egybegyűjti övéit, lehet, hogy ez a végső időket jelzi. Majd megértést is kaptam, hogy mit is kér ezzel kapcsolatban. Mert Jézus nem mondott időt, de gyakoriságot igen. Naponta menjünk hozzá. Ez a találka lehet egy óra, akár néhány perc is, neki nem a mennyiség, a minőség számít, szívünk felé hajlása, bizalma és szeretete. Arról is kaptam tudást, hogy hogyan készüljünk fel. Kezdjük azzal, hogy fájlaljuk, hogy megbántottuk Jézust. De bűneink felidézésében nem szabad elmerülni, de nem is akarja. Rágyadomban nem találsz meg engem,
Nekem elég a megtört szív, elég egy bánattal teli tekintet is. Ám ha harag, gyűlölet van bennünk, akkor nem találkozhatunk, mert a gonosz lélek ezt ilyenkor megakadályozza. Jézus segítségét kell kérni. Mondjuk el őszintén, Jézusom, én haragszom, fájnak a bántások, segíts, hogy meg tudjak bocsájtani. És ő segít, ha akarod. Aztán ne várj, hogy hangokat halljál, mert testben élünk, van lelkünk, Isten szelleméből, tehát mi szellemünkkel érintkezünk, kommunikálunk Istennel, a test adja a keretet, összetesszük a kezünket, letérdenünk, de Isten a szellemünkhöz szól, rendszerint súg, vagyis súgallat formában. Ne bánkodj, hogy te ilyet nem kapsz, mert fogsz. Ezt Kerkai György atyától tudom, aki nekem a plébánián, amikor épp a vacsorát tálaltam, elmagyarázta, hogy mindenki kap sugalatot, aki imádkozik. Ha nem csak beszél, hanem csöndben is marad az ima alatt vagy után. Mert Jézus sugalatát csak így tudjuk felfogni. Mi pedig mit is csinálunk? Rendszerint elmondjuk a kötelező imákat, vagy azt mondjuk, hogy ámen, és kész. Befejeztük, és elmegyünk. És ha Jézus válaszolni akar valamit? Mondhatnám, hogy becsapjuk az orra előtt az ajtót. Jézus pedig nagyon érzékeny, és biztos fáj is neki. De miért is tesszük ezt? Azért, mert egyáltalán nem is hisszük, hogy válaszolni fog. Régen én is ezt csináltam. Ima után többször jöttek új gondolatok, hogy a patikában, amit vezettem, miket nézek újra át, és másnap jött a szakfelügyelet, és pont azokat ellenőrizte. De nem hittem, hogy ez sugallat, hogy Jézustól jött kedvesség, mert hogy én erre nem is vagyok méltó, és meg se köszöntem. Natália nővérnek panaszkodott Jézus. Márta lábbal tiporja az én sugalataimat. Megijedtem, hogy nem is szid, hanem panaszkodik, és fáj neki. Hát ez még rosszabb volt. Ekkor beláttam, hogy a sugallatokat mindnyájan érdem nélkül is kapjuk, ha hozzá megyünk. Te is, és én is bátran hihetjük ezeket. De adjunk is hálát érte. Sugalatot kaphatunk szent áldozás után. Atyák, ha mondják, maradjunk csendben egy kicsit, de mostanában inkább imákat olvasnak fel, hogy segítsék azt, aki nem is tud semmit mondani Jézusnak. Pedig nagyon fontos lenne a szent áldozás utáni csend. Azok az atyák, akik erre figyelmeztetnek, hát bizony tudnak valamit. Hát azt, amit Jézus most is elárul nekünk, hogy ő szólni szeretne mindenkihez, nem csak a szentekhez, meg a kiválasztottokhoz. De most egy új fejezet kezdődött, mert Jézus mindenkihez szólni akar, nem csak a szentekhez, hát a bűnösökhöz, hozzánk is. Ezt nem lehet kitalálni. Ez olyan szokatlan és nagy kegyelem és ajándék. Egy Istenhez méltó ajándék. Én mindenkit keresek, mindenki jöjjön én hozzám. Aztán a másik nagyon fontos dolog, hogy tudjuk a sugalatokat megérteni és elfogadni. Erről nem igen van tanítás. Hát például jön egy gondolat, mint egy kis fuvallat. Tehát nem egy mennybörkés, Jézus szelíd. Ezt el kell kapni, ahogy Natália nővér mondta. Hirtelen megérzem meg, értesz valamit, és rájössz, hogy Isten hányszor segített már, és kezdesz hálát adni. Ekkor Jézus megsimogatta a lelked, és ezt meg is érzed. Mert hirtelen nagy öröm, megelégedettség és felszabadulás tölt el. Nem gyötör egy probléma, ami eddig.
Hát kaptál hirtelen egy megoldást, egy jó gondolatot. Vagy kedved támad valamit megtenni. Például mondjuk bevásárolni. Hát még az utat is megkérdezheted, hogy merre menjél. De vannak lelki utak is. Ezt is megkérdezheted Jézusról. Például a szeretteidről is érdeklődhetsz, és kapsz valami választ. És ez fontos lesz az életedben. Sőt, kapsz valami olyasmit is lehet, ami régen zavarja a lelkedet, nem volt hozzá bátorságod. De most lesz. Vagy kedved jön Jézussal időzni kicsit. Vagy belevágsz egy üzintézésbe, amit nehézségen miatt eddig halogattál, de hirtelen azt is tudod, hogy hogyan. Vagy erőt kapsz, hogy valamit elengedj, ami zavarja a lelkedet. Sürget a kis fuvallat, tedd meg ezt, amit mindig is akartál, hogy jó lenne, de nem volt hozzá bátorságod. Vagy kedved jön Jézussal időzni egy kicsit. És ha mégis úgy érzed, úgy gondolod, nem kaptál te semmit, légy biztos, hogy akkor is kaptál. Még Jézus kapja is ad áldást a mise végén, vagy a gyónás után. Jézus ne adna semmit, sőt, akkor te láthatatlan ajándékokkal távoztál, ami esetleg hamarosan kibontakozik majd életedben. Vagy másnap ér valami nagy öröm, vagy kapsz egy jó hírt, elintéződött az ügy, amiért idegeskedtél. De lehet, hogy bűnünk büntetésének törlését, vagy megmenekültünk valami rossztól, egy szerencsétlenségtől. Te biztos lehetsz, hogy Jézus oltalma kiárat rád, mert elmentél a találkozóra. Jézus pár mondatot mondott, de azok igen fontosak. Tudja, hogy ebben van megmenekülésünk. Jézus szinte mindent megenged. Csak 5 percet adj nekem naponta, lehetsz bűnben is, ha bánod. Jöhetsz bármikor, éjjel-nappal, nem csak a templomba, de otthon is várlak. Jöjj, amikor kedved támad, jöjj! Hát jöhet boldog-boldogtalan. De mégis van egy kikötés. Neked kell jönnöd. Szabad akaratot kaptál. Nem töröm rád az ajtót, de ha keresel, már is melletted vagyok. Hallgatlak nagy szeretettel és gyöngéden. Nem tudjuk, mit rejt még a kérése, hogy menjünk hozzá. De az biztos. Először is, ha nála vagyunk, az lesz a mi megmenekülésünk. Bármely helyzetben, lelki állapotban vagyunk, lehetünk betegségben, vagy ne adja az Úr akár nagy bűnben, vagy kétségbeesésben, akkor is Jézushoz kell menni. Hinni irgalmában, szeretetében, gyógyításában, gyógyíthatja testünket és lelkünket is, és majd csinál valamit, megoldja a dolgokat, elsimítja a lelkünk fájdalmát, háborgását. Lehet ez a katolikusoknak akár a gyóntató székben belünk lévő irgalmas Jézus. Másodszor Jézus azért is hívhat találkozóra mindenkit, mert jöhet olyan idő, hogy egyedül maradunk, papjaink, oltári szentség nélkül. Lehet esetlegesen keresztényüldözés, akár csapások, háború idején. Akkor se esünk kétségbe. Mert ma megtanultuk, meg is szoktuk, hogy Jézus vezet, szól hozzánk. Nem vagyunk, nem leszünk elhagyatva, csak mennünk hozzá. Bármi is történik velünk, bennünk, vagy akár körülöttünk. És kérdezzük meg, drága Jézus, most mit mondasz, mit tanácsolsz nekem? Hitetlen vagy? Hát próbáld ki te is, és menj hozzá. Mondjad, most vagyok itt először, nem tudom, mit kell mondani, de eljöttem, mert ezt kérted.
Jézus majd azt mondja neked, te vagy az, akit a szívem mindig is keresel. Jézus örvendezik neked majd, mert legnagyobb kincsedet, a szabad akaratodat adtad neki. Harmadszor Jézus szeretné megkönnyíteni, hogy melegebb kapcsolatba kerüljünk vele. Bevezet minket a misztikába, Jézussal való bensőséges életbe. De azt én nem tudom, hogy Jézus mit mond majd neked, de egyet biztosan tudok. Ha nem mész el, annak ellenére, hogy meghívást kaptál a találkozóra Jézussal, hát valószínűleg semmit. Bár Jézus végtelen irgalmában bármikor mindent megadhat neked. Megtörténhet az is, hogyha te makacsul visszautasítod. Jézus próbálkozik, és el is jöhet hozzá. Mindig kész megbocsájtani és szíveire szorítani minket is, ha elhagytuk őt, de visszamegyünk hozzá. Jézus mondta egyszer egy misztikusnak, valahányszor azt mondjátok, hogy szerettek engem, én mindig csak törlök, és egyszer csak nem is marad semmi elszámolni valunk a nagy találkozásnál, mondom én. És nem lesz az természetes, hogy hozzáfuthatunk azonnal, ha hazahív? Hát miért is ne? Hát már megszoktuk a földön, és ezt Jézus is tudja. A proféciát, mint minden Istentől kapott üzenetet meg kell vizsgálni, hogy igaz-e, mielőtt továbbadnánk. Hogyan? 2 feltételnek kell megfelelni. Egy katolikus papnak, teológusnak, atyának át kell ezt néznie. Egyeznie kell a Szentírással, nem mondhat ellen. Ez a profécia feltételeknek megfelel. Egy piarista atya szerint Jézus az, aki kéri, hogy menjünk hozzá. Az atya proféciát a Szent Anna réti országos imatalálkozón 2023. október 8-án beszédében kihirdette, és az engesztelők lapjára feltette. Egyezik a Bibliában. A végső napokban, mondja Isten, kiárasztok lelkemből minden emberre. Fiaitok és leányaitok profétálni fognak, mielőtt eljön az Úr nagy és nyilvánvaló napja, amikor aki segítségül hívja az Úr nevét, az üdvözül. És nem az igazakért jöttem, hanem a bűnösökért, mindnyájunkért. Később többen megkérdeztek engem, hogy menjek Jézushoz a gyakorlatban. Menjünk hozzá, hogy éppen kinézünk és vagyunk, fáradtan, örömben, bánatban, vagy ha kikészített valaki, és mérgesek vagyunk rá, vagy ha még kedvünk sincs, ez ne számítson. Ha éppen bűnt követtünk el, akkor is menjünk. Ilyenkor elég egy bánatos tekintet is neki. Már miket nem engedélyez ez a Jézus, milyen lágy szívű. Könyörüljünk hát meg rajta, és szeressük őt. Másodszor azt mondja, mondjuk, hogy Jézus, itt vagyok, ahogy kérted, mit mondasz nekem? Végül a legfontosabb, hogy maradjunk utána 5-10 percig csöndben. Persze ne azon gondolkozunk, hogy mit csináljunk másnap, mit főzünk, hanem figyeljünk ő rá. Figyeljünk a sugallatra, hogy mit érez a szívünk hirtelen. Mi húszik be az értelmünkbe, mi jut az eszünkbe. Felmelegszik a szíved, indít valamire, talán mint engem, hogy béküljek egy haragosommal. Az illetőt nem bántottam, segítettem is neki. Ezért én megkérdeztem Jézus, hát miért én kérjek bocsánatot tőle? És jön azonnal a sugallat Jézustól. Akiben több szeretet van, annak kell adni, akiben nincsen.
Itt nincs szó arról, hogy ki kezdte, meg nem vagyok hibás, meg ki a hibás. Nem is fült a fogam hozzá nagyon, de végül megtettem, jön a karácsony, legyünk szeretetben, ilyesmiket mondtam, bocsánatot is kértem, hogyha megbántottam, és olyan könnyű lett a szívem. És ez már minden nap így lesz majd veled is, és velem is, ha figyelünk arra, mit súg Jézus. Egy új élet kezdődik Jézusban, Istenben, védelem alatt vagyunk. Isten örök szeretete őrizhet már, mert szabad akaratunkkal őt választottuk. Befejezésül, mivel kármelite vagyok, ajánlom, hogy kérjük a szűzanya segítségét, hogy megtegyük mindazt, amit Jézus mond. Adjon ehhez erőt, kedvet, áldást, mert bizony a sátán körüljár minket, mint az ordító oroszlán, hogy elnyeljen, de Mária az, aki megvakítja és eltapossa a lelkünknek ezt az ellenségét. És miért van a szűzanyának ekkora hatalma? Hiszen sokan nem is hisznek ebben. De tudjuk meg azt, hogy a Szentlélek annyira egyesítette önmagát Máriával, az Isten Anya mindent átfogó természet fölötti hatalom az égben, a földön, a három isteni személy kivéve. Vaniertől az Isten Anyaság könyvéből. Ha még szeretnétek, legközelebb is beszélgethetünk Jézusról. Szeretettel elköszönök, dicsértessék a Jézus Krisztus.